10 év után ismét motocross világbajnoki futamot rendeztek Magyarországon. A Budapesttől 40 kilométerre található Nyíregyházán egy a közönség és a versenyzők minden igényét kielégítő pályát sikerült létrehozni. A terepet 13 különböző akadály nehezíti, a pálya teljes hossza 1850 méter. A verseny szervezői mindent bevetettek. A futam hétvégéjén összesen 10 000-en látogattak ki Nyíregyházára, hogy élőben láthassák a világ legjobbjait motorozni. Az MX3-as világbajnoki futammal egy időben rendezték meg a 125 köbcentisek Európa-bajnokságának soron következő etapját is. A versenyzők mindkét esetben 2 futamban mérhették össze tudásukat és motorjaik erejét. A 2 versenynek összesen 9 magyar indulója volt, akik a hazai pályán nagyon szerettek volna bizonyítani, és tudásukkal elkápráztatni a közönséget. A világbajnokság legnagyobb sztárja a motocrossban már-már veteránnak számító 34 éves francia Yves de Maria volt, aki a 2006-os szezonban is a győzelmet tűzte ki célul. Ehhez pedig fontos állomás volt a nyíregyházi futam. Most pedig nézzük, mire képes egy 125 köbcentis és egy MX3-as motor. A 125 köbcentis EB futam elnevezés egy kicsit megtévesztő, hiszen ebben a kategóriában ma már többségében 250 köbcentis négyütemű motorokkal indulnak. Azért elvétve persze találunk egy-egy 125-ös kétüteművel rajthoz álló versenyzőt, de ez ma már ritkaság. MX3-as kategóriában 290 és 500 köbcentiméter közötti kétütemű, illetve 475 és 650 köbcenti közötti négyütemű motorokkal állhatnak rajthoz a versenyzők. Ebben a kategóriában is ma már többségében négyüteműek a jellemzőek. Egy MX3-as motor átlagos súlya 104 kg, teljesítménye körülbelül 65 lóerő. Elsőként a 125 köbcentisek EB futama rajtol. Az indulók között 4 magyar versenyző volt. Természetesen itt is mindenki nagyon koncentrált egy jó rajtra, hiszen itt behozhatatlan előnyt lehet szerezni. A rajtnál jó páran beragadtak, közöttük több magyar versenyző is. Az első ugrató után a kanyarban 2 nagy bukásnak köszönhetően a mezőny szétszakadt. Ekkor tudott az élre törni a futam legesélyesebb indulója, a 2-es rajtszámú belga Dennis Verbruggen, aki egy 250 köbcentis Yamahával állt rajthoz. Ő 2002 óta folyamatosan az élvonalban van, összesen 9 rangos világversenyen állt már a dobogó tetején. Hazájában, Belgiumban, ahol komoly hagyományai vannak a motocrossnak, már úgy tekintenek rá, mint a 90-es évek legnagyobb belga sztárjának, Everstnek utódjára. A világ élvonalában jelenleg is több belga versenyző áll. A földrajzi adottságok miatt a belga pályák többsége egy síkságon kialakított, épített terület. Ezért versenyzőiknek viszonylag könnyebb dolga volt Nyíregyházán, hiszen ők ilyen terepviszonyokon edzettek. Másodikként Verbruggen mögött az első 2 körben a honfitársa, az 50-es rajtszámú Roel Lance motorozott, de az ő bukása után a 17-es számmal induló francia KTM-es Steven Frossard zárkózott fel a helyére. Az európai pontversenyben 4. helyen álló cseh Philipp Neugebauer rosszul rajtolt, és nagyon lassan küzdötte csak fel magát, sokáig az 5. helyet tudta csak tartani. A futamban indult hazánk színeiben Borka János, Dilszky Gábor, Lécz Gergely és Sóki Zsolt. A magyar versenyzők között a 140-es rajtszámmal induló Sóki számít rangidősnek a maga 33 évével, de a legesélyesebbnek a 85-össel induló Borka Jánost tartották a szakemberek,
mivel ő eddig már részt vett ebben az évben az összes korábbi Európa-bajnoki futamon. Az ott szerzett rutin elengedhetetlen fontosságú, főleg egy ilyen nehéz terepen. A rajtot neki sikerült is viszonylag jól vennie. Nem ragadt be az elején, ezért sokáig a középmezőny első felében motorozott. A harmadik körben a 7. helyet is sikerült megszereznie. Egy bukásnak köszönhetően azonban jócskán lemaradt a 4. körben, és visszakerült a 13. helyre. Borka János 20 éves, eddigi legnagyobb eredménye a 2005-ös junior EB-n szerzett 3. hely. A magyar országos bajnokságban eddig 3-szor volt aranyérmes. Ezt csak Sóki Zsolt tudja felülmúlni, aki 7-szeres magyar bajnoknak mondhatja magát. A magyar fiúk között nagy reménységnek tartják még Lécz Gergelyt és Bielski Gábor, akik lehet, hogy együtt ünneplik születésnapjukat, ugyanis mind a ketten szeptember 30-án lesznek 17 évesek. Az Európa-bajnoki futamon szerettek volna a középmezőnyben célba érni. A Nyíregyházi pályát kifejezetten világversenyek helyszínének szánták építő és tervezők. Az eredetileg amatőr versenyekhez kialakított területet olyan elemekkel tűzdelték tele, amely igen komoly felkészültséget és technikai tudást követel a versenyzőktől. Sokan a futamok után úgy nyilatkoztak, hogy talán ez Közép-Európa egyik legnehezebb és legtechnikásabb pályája. A 13 ugratóval és 14 kanyarral teletűzdelt pályán kialakítottak egy hullámos részt, úgynevezett mosódeszkát, ami után közvetlenül egy nagy ugrató, azaz asztal következik. Ezért itt különösen oda kell figyelniük a versenyzőknek, hogy jó ritmusban vegyék az akadályokat. Ráadásul a mosódeszkát követő asztalon még egy úgynevezett nyereg is található, amire nem ajánlott rosszul érkezni. A nehéz pálya sok hiba lehetőséget is rejt magában, még a legrutinosabbaknak is sikerült borulnia. Roelands a futam elején így esett vissza a mezőny végére, a 35. helyre, és ezután csak nagyon nehezen sikerült feltornáznia magát a középmezőnybe. Verbruggen a második kör után már stabilan tartotta magát az első helyen. Pozícióját igazán nem sikerült veszélyeztetnie senkinek ezután. Frossard ugyan megkísérelte beérni, de a belga nem adta át neki előzékenyen az első helyet. Verbruggen egyébként még csak 19 éves. Már 2001-ben 14 évesen nyert Európa-bajnokságot, igaz, akkor még csak a 80 köbcentisek között. Saját bevallása szerint soha nem volt számára elfogadható eredmény, ha egy versenyen második lett. Legnagyobb gyengeségének azt tartja, hogy néha nagyon önfejű, és ilyenkor egyáltalán nem hallgat az edzőjére, Jon van den Bergre, aki korábban világbajnoki címet szerzett a 250-es kategóriában. Kevésbé makacs pillanataiban nagyon tiszteli mesterét, aki korábban sorra nyerte a rangos világversenyeket, de most arra összpontosít, hogy átadja a tudását a fiataloknak. A motocross csillag egyébként szabadidejében legszívesebben pecázik, és nagyon odafigyel arra, hogy egészséges életet éljen. Szabadideje persze nem túl sok van, hiszen a szezonban szinte minden hétvégén rajthoz kell állnia valamilyen versenyen. A száraz időben rendezett motocross versenyeknek természetes velejárója a por, de Nyíregyházán ezt is sikerült elkerülni. Az automata locsoló berendezésnek köszönhetően egy szinte teljesen pormentes pályát használhattak a versenyzők. A locsolás miatt természetesen kialakulhatnak kisebb túlcsák. Ezek kikerülésére már a versenyzőknek kell ügyelniük. A futam végén talán a legcsalódottabb Borka János volt, aki az élmezőnyből esett vissza és sokkal jobb eredményt várt magától. Neki csak a 17. helyre sikerült beérnie. Lécz Gergely a 26. lett, Sóki Zsolt rosszul rajtolt, ezért csak a 28. helyen tudott beérni. Bielski Gábor pedig a 30. helyet szerezte meg. Neugebauernak sikerült feljönnie a 3. helyre. Steven Frossard megtartotta pozícióját Verbruggen mögött, aki biztosan nyerte a futamot, méghozzá nagyon jó időeredménnyel. Nem ez volt az idei legjobb futamom, de jó köröket mentem az elején. Aztán én magam sem értem, hogy miért, de a verseny közepetáján kiestem a ritmusból, és sokat romlott az időm. Onnantól kezdve már csak arra koncentráltam, hogy megőrizzem a pozíciómat az élen, szerencsére ez sikerült is. A következő futamon már sokkal jobban fogok koncentrálni, hogy jobb időt fussak, és akkor talán én is elégedett leszek magammal. Rajtot nagyon elszúrtam sajnos.
és nem tudom, ilyen 27-28. helyen motoroztam. Nagyon nehéz az elején, egyszerűen nem lehet menni. Közben a gyorsak is buktak, azok elmentek, mert azok jó pár másodperccel gyorsabbak voltak. Hát mindenképp kell ettől sokkal jobb start, és akkor talán lehet pontot is szerezni. 5-6. helyen motoroztam, nagyon jól eljöttem a rajtól. Aztán sajnos egy sárp volt, egy locsoláson elcsúsztam. Onnan sajnos lett egy kis műszaki problémám, a kormány előrehajlott, aztán ez miatt estem még egyet, mert az órán volt a motor és elcsúszott az eleje. Aztán próbáltam annyit menni, hogy most már ne esek többet, mert nagyon elfáradtam a végére, ez a sok esés, meg mindenki vette belőlem a kondit. Azért egy kicsit szomorú vagyok, hát azért csak jó helyen voltam, tehát teljesen ott voltam az elejében, sőt utána még tudtam volna fölni, tehát akár még egy dobogó is lehetett volna ebből. Zuhogó esőben kezdődött az MX3-as világbajnoki futam. Itt indult a hétvége legnagyobb sztárja, a francia Yves de Maria, aki nagyon jól kapta el a rajtot. A VB magyar állomása előtt magasan vezette a világbajnoki pontversenyt. Mögötte KTM-es csapattársa, a belga Sven Brogelmans állt. A magyar futamtól sokan kettőjük nagy párharcát várták. A laza szerkezetű homokos, földes pályák az eddigi tapasztalatok szerint inkább a belgának kedveztek. Ezt tudta de Maria is, de tapasztalatát és technikai tudását kihasználva egy kis előnyre tudott szert tenni. Azonban szemüvege már az első körben felmondta a szolgálatot, később meg is szabadult tőle. Az egyes rajtszámmal induló Brogelmans kitartóan üldözte de Mariát, aki a harmadik körig bírta, ekkor a belga átvette a vezetést. Mindketten 500 köbcenti fölötti motorral álltak rajthoz. Elmondhatjuk, hogy ez a két KTM számít jelenleg a legerősebbnek az MX3-ban. De Maria motorja 80 lóerős, ami bőven fölülmúlja a mezőny 65 lóerős átlagán. Az ilyen erős motorok azonban speciálisan kialakított, megerősített futóművet igényelnek, ezért nem mondható egyértelműen, hogy a nagyobb hengerűrtartalom egyben nagyobb esélyt is jelent a győzelemre. A verseny sztárja de Maria a motocross egyik legkülönösebb és karakteresebb alakja. Motorozási stílusa összetéveszthetetlen. Többek szerint olyan természetességgel ugrat 30 métereket, mintha aszfalton menne. A tervezők és fejlesztők nagyon szeretnek vele dolgozni, mert kiváló tesztpilóta. Szeret minden újat kipróbálni. Azonnal nagyon pontosan érzi motorjának gyenge pontjait, és ezzel komoly segítséget tud nyújtani szerelőinek a beállításokhoz és a szervizeléshez. Csapattársai nagyon szeretnek vele együtt dolgozni, mivel óriási tapasztalat és technikai tudás áll mögötte. Ő az egyetlen francia, aki világbajnok tudott lenni a legnagyobb lökettérfogatú kategóriában. 18 éves pályafutása alatt összesen 29 nagy díjon nyert, de a szerencse elkerülte, és csak 2004-ben tudta megszerezni a már régóta áhított és kiérdemelt VB aranyat. A sors furcsa játéka, hogy 2003-ban majdnem végleg feladta versenyzői karrierjét egy súlyos sérülés miatt, de a KTM csapatának sikerült visszacsábítania, és még abban az évben teljesülhetett 16 éve dédelgetett álma, felállhatott a dobogó legmagasabb fokára. 2005-ben egy újabb sérülés miatt csak az ezüstérmet tudta megszerezni, de az idei szezon nagyon jól indult számára. Az első 3 futamon Franciaországban, Olaszországban és Spanyolországban is megszerezte az első helyet. Ezt a szériát szerette volna folytatni Nyíregyházán is. A tavalyi világbajnok Brogelmans persze erről egészen másképp gondolkodott. Annál is inkább, mert az idényben még egyetlen futamot sem tudott megnyerni. A versenynek 4 magyar indulója volt. Czúni László, Darók Adrián, Déci Balázs és Sáska Gábor. Nem tudott elindulni a legesélyesebbnek tartott kétszeres magyar bajnok, Grillmeier Gábor, mivel előző nap a kvalifikáción megsérült a csuklója. Mindannyian a középmezőnyben rajtoltak. A verseny ebben a kategóriában 30 perc plusz 2 körből állt. Czúni Lászlónak és a Suzuki-val versenyző Déci Balázsnak sikerült feljönnie a 20.-21. helyre. Komoly párviadal alakult ki kettőjük között, de pozíciójukat tartani tudták. Czúni László 21, Déci Balázs pedig 19 éves. Mindketten voltak már a magyar országos bajnokság ezüstérmesei. Czúni Lászlónak de Mariához hasonlóan szintén meggyűlt a baja a szemüvegével.
Ez az ő esetében komolyabb problémát jelentett, hiszen ő nem elölmotorozott tiszta terepen, mint De Maria, hanem a középmezőnyben együtt a Bolyjal. Így a sár jobban felverődött a sisakjára, és mivel időközben megszabadult a problémás szemüvegtől, a szemébe is. A pályán az EB futam után már nagyon mélyek voltak a motorok kerekei által kimélyített nyomok, ezért sokkal nehezebb volt a gépeket irányban tartani, és az ugrásokat pontosan kimérni. Ez mindenképpen a rutinosabb versenyzőknek kedvezett, hiszen ők hozzászoktak már az ilyen pályákhoz. Az ugratásoknál különösen kellett ügyelniük, mert ilyenkor könnyen előfordulhat az, hogy az első és a hátsó kerék külön-külön nyomvonalba ér földet, és ilyenkor igencsak küzdeni kell a motorral. De Maria pozícióját a futam alatt két hondás versenyző is kitartóan támadta. Először az 5-ös rajtszámú olasz Enrico Odianino, majd a honfitársa 15-ös számmal Christian Becci. Egyiküknek sem sikerült azonban megelőznie. A francia biztosan tartotta második helyét Brogelmans mögött. A Hondák és KTM-ek versenye végül a következő eredménnyel zárult. Első lett Brogelmans meggyőző fölénnyel, második természetesen De Maria, harmadiknak pedig Becci ért célba. A magyar versenyzők közül a 20. helyet szerezte meg Czúni László, 21. lett Déci Balázs, Darók Adrián a 27., Sáska Gábor a 29. helyen ért be. A magyar fiúk tudták, a második futamban legalább ilyen, vagy ennél jobb eredményre lesz szükségük ahhoz, hogy pontszerző helyen végezzen. Brogelmans az első futam után még nem mert korán örülni, mivel a szabályok szerint, ha a második futamban De Maria lesz az első, akkor ő nyeri a VB magyar nagydíját. A rajt az jobbra sikerült, mint számítottam. Az egyik srác elesett előttem, neki sajnos átmentem a motorján, aztán utána valahogy kezdtem elfáradni, kicsit stresses voltam, és a futam vége előtt egy 5-10 perccel volt egy ugrató, amin én beleugrottam egy marha nagy gödörbe, ez visszatört a csuklómán, annyira fáj, hogy de amúgy nagyon tetszett, jó volt ilyen mezőn menni. A rajthúz viszonylag az eleje jó volt, csak a végén megijedtem. Aztán mindenki elment. Nem is tudom, szerintem majdnem tök utolsó, nem is tudom hányadik voltam, de eléggé hátul. Aztán utána sajnos a második kanyarnál a szemüvegem is felmondta a szolgálatot. Ez a roll-offos szemüveg az olyan, hogy egy ilyen filmcsíkot húz, egy tisztát. Aztán az első körtől, tehát nem fél körtől kezdve szemüveg nélkül kellett mennem. Ez elég rossz volt, mert ugye köves is a pálya, meg nagyon saras, ez a finom szemcsés homok, belement a szemembe, elég homályosan láttam, és az előttem lévőket elég nehezen tudtam megelőzni. Viszont a balúval, a Déci balúval elég jót vívtuk. Remélem a második futam az jobban sikerül, meg a szemem kitisztul. Hát jó verseny volt. Az volt a baj, a futam felénél elestem. Amúgy elég jó pontszerző helyen voltam, nem tudom, azt mondom, 17 vagy 18. helyen. Nem tudtam volna még szerintem egy pár helyet följebb jönni, de nem véletlenül elestem, ez benne van a pakliba. Aztán a Boly mindenki megelőzött, akit eddig leküzdöttem, aztán a végére így bejöttem Czúni Laci mögött. Sajnos bal szerencsés volt a futam, megsérült a karom, bal karom egy rossz ugrásnál, és a tegnapi kvalifikáción a Krage, amikor belém jött, akkor a hátsó villa megsérült, és emiatt is nem tudtam azt a hozamos tempót tartani. Nagyon félek tőle, hogy nem tudom folytatni a következő futamot, de mindent megteszünk, hogy jó legyen. Nagyon jól ment a futam. Minden a várakozásaimnak megfelelően történt. El kell, hogy mondjam, hogy a mögöttem álló csapat nagyon komoly és precíz munkát végzett. A pontverseny szempontjából fontos lenne, hogy megnyerjem a délutáni futamot is. Úgy érzem, hogy a pálya adottságait elég jól kihasználtam, de Yves nagyon kemény ellenfél, úgyhogy nem szeretném elbízni magam. Ha megnyerem a következő futamot is, akkor lehet, hogy sikerül megszorongatnom a pontversenyben. Minden esetre most nagyon elégedett vagyok magammal, és remélem, hogy a nap végén is ugyanígy fogok érezni. Nagyon örülök, hogy másodikként értem célba ebben a futamban. Most az a legfontosabb, hogy a második futamra kipihenjem magam, mert ott győznöm kell. Most minden erőmmel igyekszem erre koncentrálni, de optimista vagyok, tudom, hogy sikerülni fog. Brogelmansnak sokkal jobban fekszik a talaj, de ezt tudtam.
Ehhez képest még a második hellyel elégedett lehetnék, de azt érzem, hogy a következő futamot meg tudom nyerni, ha a maximumot nyújtom. Idén eddig nagyon jók voltak az eredményeim a világbajnokságban, elég sok pontot gyűjtöttem, tehát akkor sincs baj, ha a mai teljesítményem csak egy dobogós helyre lesz elég. A verseny házigazdái elégedettek voltak az első futamokkal, komolyabb sérülés, baleset nem történt. A sportág legjobbjai is egyetértettek abban, hogy egy nagyon jó pályát sikerült megtervezni és felépíteni Nyíregyházán. Ma már hihetetlen, hogy eredetileg nem világversenyek helyszínének álmodták meg a tervezők. A rövid történet az, hogy egy ilyen hobbipályának indult, egy baráti társaság kezdte el építgetni, és szépen fejlődött egyre jobban, és különböző lépcsőfokok voltak a MAMS-hoz történő csatlakozás, a magyar bajnokik rendezése, és tavaly egy junior EB-t rendeztünk sikeresen Kökényesi Gyuri rendező barátunkkal, és ennek a sikeres rendezvénynek kapcsán kaptunk egy lehetőséget, illetve egy felterjesztés egy magasabb szintű rendezvénynek a létrehozására. Titkolt álom volt, ami most megvalósult, és ez köszönhető ennek a hatalmas csapatnak, aki ezen a rendezvényen részt vett, a féléves előkészítő munkának, illetve annak a 150 fős tímnek, aki magán a rendezvényen képviseltette magát. Kétféle pálya létezik, amelyik terepadottságokban egy domboldalban épül, és ott föllemenőkkel, felugrókkal, leugrókkal, illetve az úgynevezett alföldi motocross pálya, mint amit mi építettünk, ez épített pálya. Itt arra tudunk törekedni, hogy minden elemből próbáljunk beletenni jobbos kanyar, balos kanyar, mandiner, felugró, kisasztal, nagyasztal. Ezeket próbáljuk variálni, így megfeleljen a minőségnek. Remélem a mostani nemzetközi zsűri vélemény az hasonló lesz, mint tavaly, hogy elégedettek lesznek a munkánkkal, és továbbra is partnerek lesznek. Úgyhogy ez a 2 év, hogyha a csapat együtt tud maradni, és meg tudjuk teremteni az anyagi feltételeket, akkor mindenféleképpen szeretnénk folytatni ezt a most már újraindított gépezetet. A francia KTM-es Steven Frossard 17-es rajtszámmal az előző futamban másodikként végzett, de most nem kapta el a rajtot, sokáig csak az 5. helyen motorozott. Az európai pontversenyben 4. helyen álló cseh Philipp Neugebauer a második futamban is nagyon rosszul rajtolt és csak lassan küzdötte fel magát a 26. helyről. A futamban indult hazánk színeiben Borka János, Dilszky Gábor, Léz Gergely és Sóki Zsolt. A magyar versenyzők között Sóki Zsolt a legeredményesebb, hiszen ő 7-szeres magyar bajnok, de ezen a versenyen nem tőle várták a szakemberek a legjobb eredményt, hanem Borka Jánostól, aki ebben az évben már részt vett az EB összes állomásán. Borka egyébként egy nyíregyházi futamot követő edzésen megsérült, és ezért több versenyt ki kellett hagynia, de mostanra már újra egészséges, és alig várja, hogy rajthoz állhasson. A rajtot a második futamban is sikerült viszonylag jól vennie, nem ragadt be az elején, egy ideig a 20. hely körül motorozott. A harmadik körben azonban megint bukott, és visszaesett a mezőny legvégére. Itt már csak pár tisztelet kört tett, azután ki is állt a versenyből. Borka János jövőre szeretne előrelépni, ugyanis tervbe vették, hogy a következő szezonban már az MX3-as mezőnyben fog indulni. A két versenynek sok esetben ugyanazok az állomásai. Nyíregyházán is biztosan indul majd a következő világversenyen. Magyar színekben még rajthoz állt Léz Gergely és Dilszky Gábor, akik mind a ketten nagyon fiatalok, csupán 16 évesek. Az Európa bajnoki futamon mindketten szerettek volna a középmezőnyben célba érni, ami úgy tűnik nem volt elérhetetlen cél, mivel Léz a futam felénél feljött a 22. helyre, ugyan ezután visszaesett a 23-ra, de ezt a pozícióját stabilan tartotta. Sóki is nagyon rosszul rajtolt, de ezen tudott egy kicsit szépíteni, felküzdötte magát a 27. helyre. A május 7-i nyíregyházi futam óta az Európa-bajnokságnak 2 állomása volt, Németország és Hollandia. A német nagydíjon, Rajligenben meglepő eredmények születtek. Az első futamban a belga Roelands, a másodikban a Nyíregyházán nem induló orosz Alexandr Ivanichin ért először célba. Mindezek ellenére Verbruggen megőrizte vezetőhelyét a pontversenyben. A második helyen álló Roelands még nem is tudta veszélyeztetni a pozícióját, olyan nagy volt a kettejük közötti pontkülönbség. Németország után Hollandiában, Rénenben rajtolt az EB mezőnye. Itt Verbruggen csak a 17. helyet tudta megszerezni az első futamban.
A másodikban ugyan a harmadik lett, de Roelands ezen a versenyen lényegesen több pontot szerzett, így szép lassan elkezdte ledolgozni a hátrányát. Kettejük között most már csak 50 pont a különbség. De térjünk most vissza a magyar nagydíj színhelyére, Nyíregyházára, ahol Verbruggen a harmadik kör után biztosan tartotta pozícióját az élen. Mögötte Van Wijfeiken motorozott. Harmadikként az osztrák Ringhoffer haladt szinte az egész futamban. Komoly verseny csak a második és harmadik helyért volt. Verbruggen elsőségét egyik versenyző sem tudta komolyan veszélyeztetni. A végeredmény az első és a második futam teljesítménye alapján a következőképpen alakult. Természetesen első lett a két futam győztese, a belga Verbruggen. A második és a harmadik helyért már komolyabb küzdelem folyt, amelyből a francia Steven Frossard került ki győztesen. Ő szerezte meg az ezüstérmet. Főleg a második futambeli eredményének hála, Van Wijfeiken is felállhatott a dobogóra. A magyarok közül a legjobb teljesítményt az összesítés után Borka János nyújtotta. Ő a 23. helyet szerezte meg. Lécz Gergely a 29. lett, Sóki Zsolt mindkét futamban rosszul rajtolt. Ez csak a 31. helyre volt elég. Délszky Gábor pedig a 34. helyet szerezte meg. Az eredmény hirdetés után a legboldogabb természetesen Verbruggen volt, aki fölényesen nyerte az első és a második futamot is. Ez egy eredményes nap volt, végül is mindkét futamot megnyertem, a pálya izgalmas volt, erre nem is számítottam. Nagyon koncentráltam, és úgy tűnik, hogy ez működött. Megpróbáltam kihozni magamból a maximumot mindkét futamban, ilyenkor csak a győzelemre gondolok. A bajnokság folytatódik, de nagyon jó érzés, hogy ma fennállhattam a dobogó tetején. Ez egy nagyon jó, nagyon technikás pálya. Nagyon élveztem itt a motorozást, bár a homokos terep nem az erősségem. Nálunk Franciaországban én egészen más pályákon edződtem. Sajnos a második futamban elveszítettem a szemüvegemet, ez sokat nehezített a dolgomon. De azt hiszem, alapvetően elégedett vagyok a teljesítményemmel. Jó verseny volt. Az első futam nem úgy sikerült, mint ahogy szerettem volna, csak a 7. helyet tudtam megszerezni, de a második futamban szépítettem, elég jól mentem, és így felállhattam a dobogóra. Ez a lényeg. A rajtam az még rosszabb volt, mint az előző. Hát a végére talán feloldottam, de ez nagyon kevés volt, úgyhogy ilyen 25. voltam, úgy emlékszem. Úgyhogy ennyi volt, ez nem jött össze igazából, de végig csináltam sérülés nélkül, úgyhogy végül is nem azt mondom, hogy meg vagyok teljesen elégedve, de megfelelt. Nagyon örülök, mert 28. lettem, és az volt a célom, hogy az első 30-ban benne legyek, úgyhogy nagyon meg vagyok elégedve, mert elég kemény volt, nagyon elfáradtam. Most letekerem magam először is, az előbb például elfelejtettem, de apu figyelmeztetett, hogy most tekerjem le magam, úgyhogy most letekertem, de hát az a legjobb, mert levezetem magam. Örülök, hogy már nagyon nehéz volt az időszak most számomra, nagyon sok sérülésem is volt, meg az utolsó az sajnos nagyon elhúzódott, de fölépültem, és voltak olyan emberek mellettem, akik tényleg fogták a kezemet, és így örülök, hogy így összejött. Arra számítottam, hogy stabilan a középmezőnybe, és azért végig fogom harcolni a futamot, de még egyszer mondom, nagyon örülök neki, hogy így alakult. Igazából rögtön az indulás után 3 méterrel már kizökkentettek a dolgok a menetrendből, úgymond, mert rögtön váltottam egy lukat, nagyon jó volt a megindulásom, szerintem ilyen 5 körül ki tudtam volna rajtolni ismét. Ott váltottam sajnos egy lukat, ebbe teljesen lemaradtam az egyenesbe, tehát szerintem olyan 5-6 motorhoz kaptam, hogy nagyon mérges lettem, úgyhogy volt bajom bőven. Aztán gondoltam, még egy pár kört elmegyek, hogy edzésképpen jó az a pálya, most nagyon szét van, és ilyen ritkán tudunk ilyenen menni, és általában EB nagy versenyeken ilyen a pálya. Úgyhogy aztán ennyi kiálltam. A futamok között a sportág minden szempontból legrutinosabb versenyzői próbálták ki a világszínvonalú pályát. Sokan közülük már évtizedek óta nem ültek motoron, de ezt a lehetőséget eszük ágában sem volt kihagyni, és úgy tűnt, hogy a nyerekben mindannyian legalább 20 évet fiatalodtak.
csak élvezni lehet. A szenvedés az ilyenkor elfelejtődik. Kicsit néha fáj, akkor ügyesebbek akarunk lenni, de mindenféleképp jobbak akarunk lenni, mindig önmagunkat akarjuk túlmúlni. Ez most nem esik bele már abba a mozgásrendszerbe, amit annak idején nap mint nap csináltunk. Ma is motorozok, állandóan motorozok, éves szinten olyan 50-60 ezer kilométer, de nem ilyen jellegű pályán. Terepen is, de nem annyira cross pályán. Biztos, hogy félt a feleségem, mert ugyan hozzászokott ehhez a sporthoz az évek során, de egy jól eső drukk, egy jól eső féltés biztos, hogy van benne. Nagyon furcsa volt ilyen pályán menni végül is, mert nagyon nagyok voltak a nyomok, nem olyan sima volt, de hát azért eltaláltunk rajta, de okozott egy kis gondot ennyi év után már, 55 évesen. A régi motoromat őrzöm, úgyhogy most avval indultam. Hát ez már csak egy játék, egy jó szórakozás, úgyhogy az a régi izgalom, az a régi adrenalin szint, az már a múlté. Kivételesen izgalmasnak ígérkezett az MX3-as világbajnokság második futama. A mezőny legnagyobb sztárja, Yves de Maria, az előző futamban csak a második helyet tudta megszerezni. KTM-es csapattársa, a belga Braugelmans komoly előnyre tett szert, és biztosan nyerte a futamot. De Maria tudta, hogy a nyáregyházi pálya inkább a belga ellenfélnek kedvez, de nem adta fel, szeretett volna szépíteni a második futamban. Ez Braugelmans mindenáron elkerülte volna, mivel a szabályok szerint, ha a második futamban de Maria lesz az első, akkor ő nyeri a VB magyar nagydíját. A sors azonban közbeszólt. De Maria bukott a rajtnál, és így visszakerült a 20. helyre. Ezután viszont olyan tempót produkált, amit csak nagyon kevesen tudnak. Folyamatosan dolgozta le hátrányát. De azzal ő is tisztában volt, hogy az első helyet már nem tudja megszerezni. A rajtnál az 5-ös rajtszámmal induló olasz Odenino tudta megszerezni az első helyet, de az előző futam nyertese, az 1-es rajtszámú Braugelmans nem hagyta magát, a 4. körben az élre tört. Eközben de Maria hihetetlen sebességgel előzte a mezőnyt. A 6. körben már a 8. helyen volt. De Maria a világbajnokság 4. nyáregyházi állomására nagyon jó eredményekkel érkezett. Megnyerte az ezt megelőző olasz, francia és spanyol nagydíjat is. Fölényesen vezetett a pontversenyben. A magyar nagydíj után Németországban május 21-én az 5. helyet tudta megszerezni, de a pontversenyben még így is megőrizte vezető pozícióját. A VB következő állomása a holland Rhénen volt. Itt a nyáregyházihoz nagyon hasonló eredmény született. Első lett Braugelmans, de Maria viszont itt már felállhatott a dobogó második fokára. A magyar verseny előtt de Maria 142 ponttal állt a mezőny élén, őt Braugelmans követte, aki összesen 116 pontot gyűjtött a VB első 3 állomásán. Az erőviszonyokat lényegesen a nyáregyházi verseny sem tudta megváltoztatni. Yves de Maria 2004-ben tudta megszerezni a világbajnoki címet az MX3-as kategóriában. Eredményét akkor így kommentálta. Hosszú ideje próbáltam már, 14 esztendeje motorozom VB szinten. Az álmom ma vált valóra. Ezután eljátszott a gondolattal, hogy vált és a legnagyobb MX1-es kategóriában versenyez majd, de később meghosszabbította a szerződését a KTM-mel és maradt az MX3-ban. 2005-ben egy sérülés miatt nem tudta megvédeni világbajnoki címét, ezért most 2006-ban 16 éves motocross múlttal a háta mögött mindennél fontosabb számára, hogy ismét világbajnok legyen. A német és a holland nagydíj után ugyan mindössze 7 ponttal a bajnokság élén áll, csak a 2005-ös év világbajnoka Braugelmans jelent igazi veszélyt számára. Nyáregyházán viszont éppen fordítva volt a helyzet, Braugelmans vezetett, de Maria pedig próbálta ledolgozni hátrányát. A magyar versenyzők nem remekeltek a VB első futamában. A 20. helyet szerezte meg Czúni László, 21. lett Déci Balázs, Darók Adrián a 27., Sáska Gábor a 29. helyen ért be. Czúni Lászlónak az első futamban tönkrement a szemüvege, teljesítményével nem volt elégedett. Nem tudott elindulni a legesélyesebbnek tartott 7-szeres magyar bajnok, Grillmeier Gábor, mivel a verseny előtti kvalifikáción megsérült a csuklója.
A második futamra tovább fogyatkozott a magyarok létszáma. Sáska Gábor az első futamban szerzett kézsérülése miatt nem vállalhatta az újabb versenyt. Déci Balázs és Czúni László a második futamban a 19. és a 21. helyen rajtolt. Az egész verseny alatt a középmezőnyben motoroztak, egymással is komoly csatát vívtak. Darók Adrián a 28. helyezést szerezte meg az első körben. Ezt 6 körön keresztül tartotta, utána azonban kiállni kényszerült. Sven Braugelmans egyes rajtszámához méltóan továbbra is biztosan tartotta első helyét. De Maria ugyan legalább 15 helyet feljött a futam alatt, de nem tudta megközelíteni a dobogós pozíciókat. A második és harmadik helyért két olasz, Beggi és Odenino vívott komoly csatát. Mind a ketten Hondával motoroztak. De Maria a 14. körben felzárkózott mögéjük a 4. helyre. Ez alatt a hondás Czúni László és a Suzukival versenyző Déci Balázs tartotta a korábbi pozícióját a középmezőnyben. A második futamban is komoly párviadal alakult ki kettőjük között. Czúni László 21, Déci Balázs pedig 19 éves. Mindketten voltak már a Magyar Országos Bajnokság ezüstérmesei. Úgy tűnt, teljesítményük itt is nagyon kiegyenlített volt. A futam végére a magyarok közül már csak ők voltak versenyben. De Maria előtt az utolsó körben megcsillant az esély egy dobogós helyre, amit végül is nem tudott megszerezni. Ettől függetlenül azonban a második futamban elképesztő teljesítményt nyújtott, ismét bebizonyította, hogy még mindig ott a helye a motocross élvonalában. Ezen a versenyen azonban Braugelmans örülhetett a legjobban, hiszen mindkét futamban megszerezte az első helyet. De Maria összesítésben a harmadik helyre került, második pedig az olasz Beggi lett. A magyarok közül összesítésben Déci Balázs a 21., Czúni László a 23. helyet szerezte meg. Ők elégedettek voltak ezzel az eredménnyel, hiszen viszonylag még új versenyzőnek számítanak az MX3-as mezőnyben. Braugelmans is boldog volt, hiszen 3 nagydíj után először tudott nyerni, és így talán több esélye lett arra, hogy megvédje világbajnoki címét. Fontos volt nekem ez a 2 győzelem, mert így sokat javítottam az eredményemen a bajnokságban. Nagyon kemény volt a második futam is, de azt hiszem jól küzdöttem. Most már nagyon boldog vagyok, hiszen egy eredményes hétvégét zártam, pontokat gyűjtöttem. Nagyon jó verseny volt, elsősorban azért, mert élveztem ezt a pályát. Tele volt nehéz elemekkel, igazán elememben voltam. A második helynek nagyon örülök, főleg ilyen erős mezőnyben. Összességében ez egy nehéz hétvége volt, de nem vagyok elégedetlen a harmadik hellyel. Hiszen dobogóra kerültem és értékes pontokat gyűjtöttem, amelyek még nagyon fontosak lesznek a bajnokságban. Szóval lehet, hogy meglepő, de alapvetően elégedett vagyok. Most mondta édesapám, olyan 15. hely környéken láttam. Volt előttem az a Sipek nevezetű ember, 11-es rajtszámú. Úgy érzem, meg tudtam volna előzni, vagy nem is tudom, lehet, hogy talán meg is előztem, nem emlékszem rá. Csak aztán hibáztam egyet, féktávon leállt a motorom, aztán mire elindítottam, addig elmentek egy páran. Aztán csak a 21. helyre tudtam bejönni. Azzal a 15. hellyel elégedett lettem volna, de ezt a hibát elkövettem, ez nagyon nem vagyok elégedett, ez nagyon egy olyan hiba volt, hogy ilyet nem szabad csinálni. Az MX3-as világbajnokság futamai júniusban Svédországban, Horvátországban és Szlovéniában rajtolnak.